Akkor most azért állok itt, hogy imádkozzunk először, jó? Tegyük össze a kezünket, és szólítsuk meg Istent, és arról énekeltünk, hogy 10 000 ok van a szívünkben, amiért hálát adhatunk, akkor tegyünk meg belőle egy párat. Drága Urunk, tényleg olyan hálás szívvel állunk ma itt előtted, egyáltalán azért, hogy ma reggel felébredhettünk, hogy tartod még az életünket, és terved van vele. És köszönjük neked azt, hogyha bármivel is megbántottunk, akkor könyörülj rajtunk, bocsáss meg nekünk, adj nekünk a szívünkbe világosságot, és ne engedd, hogy bármi is elválaszthasson tőled, bármi is szakadékot állítson te és mi közöttünk. Köszönjük neked, hogy te ezt már megtetted az Úr Jézusban, hogy kész van ez a megbocsátás. Kérlek, hogy tedd meg most is az életünkben, hogy örömteljes neked odaszánt szívvel lehessünk itt ma. És különösen kérünk, Urunk, most, amikor itt az ígéd előtt állunk, hogy szólíts meg bennünket abból. Mert áldunk, Urunk, hogy van a kezünkben egy Biblia, ami vezet, tanít bennünket, ami alkalmas arra, hogy helyes irányba irányítsa a mi szívünket. Hálásak vagyunk neked, Urunk, azért, hogy ilyen jó vagy hozzánk, és tényleg megadtad eddig is, amire szükségünk van, és köszönjük neked, hogy amikor ígérsz nekünk valamit, azt be is teljesíted, és hadd kérjünk azért, hogy ami most az ígéretből elhangzik, arra rá tudjunk állni. Köszönjük neked azt, hogy ez a nap érted van, rólad szól, és nem rólunk. És köszönjük, hogy nekünk az engedelmes szívünket kell odavinni te eléd, hogy azt tegyél vele, amit te szeretnél. Kérlek, hogy légy most így itt velünk, áld meg a te igédet, az ige hirdetőit és a hallgatóit is. Köszönjük, hogy az Úr Jézus nevében kérhetünk téged, és meghallgatsz bennünket. Ámen. Nagyon nehéz, ezt mindenki tudja, akit már megkértek akár bizonyságtételre, vagy valami igei alkalomra, hogyha nem mondják meg, hogy milyen igét kell hozni, mert általában azért úgy munkálkodnak az igék az ember szívében, hogyha olvassa őket, vagy hallja, és én hittanoktató vagyok, és tudjátok, amikor készülök egy-egy alkalomra, akkor az kell, hogy engem is megérintsen, mert hogyha nem érintett meg engem az Isten szava, akkor nem lesz mit mondanom a gyerekeknek, és ne nézzük le a gyerekeket, hogy ő nekik elég, bocsánat, pár perc, és akkor majd valamit kezdenek vele. Na, és sok ige forgott a szívembe, és ami nagyon forog, most ez a Máté 5-ből, most, hogyha ez lenne a kis kódnak a rejtvényében, akkor lehet, hogy tudjátok, hogy a hegyi beszéd hol van. Máté evangéliumának az 5. részéből, és a boldog mondásokat hoztam, de csak egyet hoztam, de ha megengeditek, felolvasom az egész részt, ami legalábbis nem az egész részt, csak ezt a 12 verset, ami ezekről szól. Jó, figyelmes szívvel hallgassuk Isten igéjét. Amikor meglátta a sokasságot, Jézus, felment a hegyre, és miután leült, oda mentek hozzá tanítványai. Ő pedig megszólalt, és így tanította őket. Boldogok a lelki szegények, mert övék a mennyek országa. Boldogok, akik sírnak, mert ők megvigasztaltatnak. Boldogok a szelídek, mert ők öröklik a földet. Boldogok, akik éheznek és szomjaznak az igazságra, mert ők megelégítetnek. Boldogok az irgalmasok, mert ők irgalmasságot nyernek. Boldogok a tiszta szívűek, mert ők meglátják az Istent. Boldogok, akik békét teremtenek, mert ők Isten fiainak neveztetnek. Boldogok, akiket az igazságért üldöznek, mert övék a mennyek országa. Boldogok vagytok, ha én miattam gyaláznak és üldöznek titeket, és mindenféle rosszat hazudnak rólatok. Örüljetek és újjongjatok, mert jutalmatok bőséges a mennyekben, hiszen így üldözték a prófétákat is, akik előttetek éltek. Ámen. És
nem szeretnék mindenről beszélni, de az első boldog mondás úgy forgott a szívemben, mert most gyerekisten tiszteleten is ezt vesszük, és az óvodásoknál is ez jön, úgyhogy ezért Isten nagyon forgat a szívemben, nem fogok sokat mondani róla, mert inkább azt szeretném, hogy ha néhány gondolatot is beszélünk róla, az forogjon a szívünkben, és az menjen úgy mélyre, és én nem is vagyok tudós, tehát nem is szeretnék olyan mértékben belemenni a dolgokba, mert olvastam sok mindent itt a boldog mondásokról. Én azt szeretném elmondani nektek, amit Isten most az én szívemre helyezett ezzel kapcsolatban. Először is azért zömmel azok vagyunk, akik valamiképpen már kapcsolatban vagyunk Istennel. Lehet, hogy vannak közöttünk, akik annyira nem hallották még Isten szavát. És azért mondom ezt, mert hogyha valaki a boldog mondásokat hallgatja, a gyerekek őszinték, és elmondják, hogy ez milyen hülyeség, ezek a mondatok, mert ugye nem a mi gondolataink szerint valók. De mi ismerjük Istent, és Isten mit mondott? Hogy a mi gondolataink nem az ő gondolatai. És ez a boldog mondásokban nagyon látszik, hogy mi nem értenénk úgy, ahogy Isten úgy gondolja, ha nem magyarázza meg valaki, nem én fogom megmagyarázni, hanem az Isten lelke, aki elmondja nekünk. Azt olvastam, hogy, vagyis először úgy kezdem, hogy a mai világban, amikor a boldogságról van szó, azt hiszem, hogy ha most megkérdezném, hogy mit mondanak az emberek, hogy kik a boldogok, akkor nem ilyeneket sorolnának fel. Felsorolnák azt, hogy boldog vagyok, mert sok pénzt kereshetek, boldog vagyok, ezt most mondta nem régen nekem valaki, mert van házam, van 2 autóm, vagy autónk, és azt gondolják, hogy ez a boldogság. Nagyon sokan azt mondják, hogy boldog vagyok, mert szerelmes vagyok, boldog vagyok, mert ifjúházas vagyok, de valamit nem tudnak ezek az emberek, hogy ezek mind elveszíthetők. Értitek? Tehát az, amit a világ úgy gondol, hogy betölti az életét és boldoggá teszi, az mind elveszthető. És nem kell mondani, hogy nagyon sokan el is vesztik. Csak gondoljatok a családtagjaitokra, a szomszédaitokra, vagy rokonokra. Mert a mérce náluk más, mert másképp gondolkodnak, mint az Isten. És lehet, hogy akkor, amikor házasságot kötöttünk a férjemmel, akkor mondta a tiszteletes úr, hogy nincs boldog házasság. Csak boldog emberek lehetnek Isten szerint, és hogyha ők boldogok, akkor a házasságuk is boldog lesz. És az Úr Jézus vagy a Bibliában nem először hangzanak el ezek a boldog mondások. Talán ismeritek azért az Ószövetség részeit, hogy egy csomó boldog mondás van az Ószövetségben, és az mind hasonló, mint amit Jézus mond. Csak az emberek nem akarják megérteni, mert nem akarják azt az Istent, akikről szólnak ezek az igék. Csak erről az egyről. Boldogok a lelki szegények. Ki a lelki szegény? Az a folytatása, mert övék a mennyek országa. Mi azt mondhatnánk, mi szegények vagyunk. Hát miénk az Isten országa, akik ismerjük Istent. Miért beszél így Isten, vagy az Úr Jézus? Azért, mert nem mindig voltunk itt. És nekünk is rá kellett döbbenni. Én mondhatom a saját magam példája alapján, hogy nem én döbbentem rá. Tehát, hogyha az Isten nem munkálkodik a szívembe, nem én döbbentem volna rá, hogy azt az űrt, ami a szívemben van, nem ezek a dolgok tölthetik be igazán, amit mondtam nektek. Nem a diploma, nem a baráti társaság, nem az, hogy wellnessezhetek, nem tudom, hogy kell mondani, mert nagyon sok embernek, értitek, azt mondják, az a boldogság, hogy mert megengedhetjük magunkat, és mindig utazunk, és mindig megyünk. Nem én döbbentem erre rá, hanem Isten volt az, aki könyörült rajtam, és ezt már lehet, hogy tőlem is hallottátok, vagy sokaktól, mert hogy az ember szívében, bensőjében van egy űr, amit próbál betölteni ezekkel a dolgokkal.
Csak hogy ez nem a ház alakú, vagy család alakú, vagy nem autó alakú, meg nem karrier alapú, vagy alakú, hanem tudjátok mi, ugye? Az Isten alakú az űr. És hogyha régen puzzléztatok, ugye? Nem volt mindegy, hogy a hiányzó darabkát mivel töltöttétek ki. Így van? Meg kellett keresni az odavalót. És tudjátok, mit mond Isten? Azt mondja az igében, hogy keresétek az Urat, amíg megtalálható. Megvan az a hiányzó darab, az Isten, aki betöltheti az életünket. Azok a lelki szegények, akik tudják ezt, hogy ott van a hiány az életemben, és arra meg kell találnom a helyes darabot, ami azt betöltheti. Azt olvastam, hogy ez a lelki szegénység, ez inkább a görögben, akik itt lelkészek vagytok, biztos tanultátok, én nem tanultam görögöt, hogy koldust is jelent. Tehát lelki koldusok vagyunk. A koldus mit csinál? Mit csinál a koldus? Kéreget. Nem azt mondja, hogy hát nincsen, aztán elüldögélek egész nap, ugye, úgy magamba, majd esetleg, hogyha valaki arra jár, megszán, hanem megszólít embereket. Kér. És azt mondja az Úr Jézus, kérjetek és megadatik, keresetek és találtok, zörgesetek és megnyittatik. Ha mi nem vagyunk olyan koldusok, akik mernek kérni, könyörögni. Én már lehet, hogy hallottátok tőlem, a Szentgyörgyiek biztosan. Én teljesen otthonomnak érzem a templomot és a gyülekezeti házat, és amikor nagyon nehézség van, és egyedül vagyok itt, nagyon nehéz néha nekem is. Én se vagyok mindig ilyen örömteli, mint ahogy láttok. Sokszor nekem is nagyon nehéz, és tudjátok, mit csinálok? Hangosan imádkozok. És nagyon hangosan imádkozok. Mintha nem hallaná meg Isten, meghallja a csendben mondott imádságokat is. De akkor ki kell, hogy jöjjön belőlem és mondani, hogy Uram, kérlek, könyörülj rajtam, vagy segíts ezen a helyzeten, vagy te old meg. Tedd meg te is, nem tudom, hogy megtetted-e. Mert csak Isten tud könyörülni rajtunk, és ő tudja betölteni az életünkben ezt az űrt. És figyeljetek ide, hogyha nem az odavaló darabkát akarjuk beerőszakolni az életünkbe, akkor tudjátok, hogy mi lesz? Mindenképpen azt akarjuk megragadni, és azt akarjuk odarakni. Akkor az megkötözöttség lesz. Lehet, hogy azt mondjátok, hogy a munka nem lehet ilyen. Igen. Mindenképpen azzal akarom, vagy a pénzhajszolása, vagy elmondtam egy csomó mindent. És nem fog helyére kerülni az a darabka. Keressétek az Urat, amíg megtalálható, és be fogja tölteni az életetekben. És hogyha mégis ott maradt az, amit nem tudsz elengedni, akkor pedig lehet kiáltani, de ma erről lesz szó, ezért nem szeretnék sok mindent beszélni róla, akkor lehet kiáltani, Uram, szabadíts meg, mert bár már itt vagy velem, mellettem, de nem tudok elengedni dolgokat. És akkor Isten kész elvenni a dolgokat. Nehéz, nem egyszerű, az én életemben is sokszor volt. És most képzeljétek el, hogy úgy látszik, hogy vannak ilyen 20 éves történések, hogy megharagudtak ránk, nem beszéltek velünk, aztán pár hónapos, meg 1-2 éves. És képzeljétek el, olyan, minthogyha Isten helyre akarná tenni ezeket a dolgokat. És azt az igét kaptam, hogy mert akit az Isten szeret, azt az ellenségeivel is kibékíti. Értitek? Aki megbántott, és mégis azt mondtuk, hogy elengedjük, nem tudjuk elengedni a dolgokat. És Isten teszi készé a szívemet arra, és hozza elő ezeket a dolgokat. Miért? Mert koldusok vagyunk, Istenre van szükségünk, de hogyha kérjük őt, és beengedjük az életünkbe, akkor összerendezi a dolgokat. És nem is ez a legnagyobb csoda ajándék, hanem mi az ígéret. Akinek sok pénze van, mit csinál? Vesz házat, utazik, autót. És mi lesz az élete végén? Elviszi magával? Nem. De hogyha az Isten tölti be azt az űrt, akkor magunkkal visszük, és itt van az ígéret,
Hogy fejeződik be ez a mondat? Boldogok a lelki szegények, mert ővék a mennyek országa. És tudjátok, hogy az Isten országa, a mennyek országa nem akkor kezdődik, amikor meghalunk, hanem itt kezdődik. És tudjátok azt, hogy nagyon sokan bolondnak tartanak, engem is, biztos benneteket is. És azt tudjuk mondani ezeknek az embereknek. Próbáld ki! Kérd Istent! Kérd, hogy járjon veled a te utadban, hogy segítsen téged. És hogyha ezt megteszed, mégse lenne igaz, bár ez nem így van, akkor éltél egy csodálatos életet, szeretetben, örömben, békességben. De mivel igaz, akkor még lesz folytatása is. Tehát ez az élet, és ezért vagyunk itt, és nagyon hálás vagyok, és majd ezt nagyon sokszor fogjátok ma hallani, hogy mutassuk meg ennek a világnak, hogy egy hívő ember igenis tud örvendezni, és a bibliaolvasáson, az imádságon kívül egy csodálatos családot kaphat, és hogy vannak kis családjaink, most meg egy jó nagy családban vagyunk, és hogy ez micsoda áldás számunkra. Ne felejtsétek el, majd olvassátok el továbbra is, és gondolkodjatok a boldog mondásokon, vagy nézzetek utána az interneten, de ezt még egyszer mondom nektek, mert itt kezdődik a dolog. Belépünk egy ajtón, hogy kérünk, könyörgünk. Boldogok a lelki szegények, mert övék a mennyek országa. És hogy mi lesz a folytatás, akkor azt majd meghalljátok napközben. Most szeretném, hogyha egy imádsággal befejeznénk. Drága mennyei Atyánk, köszönjük neked az Úr Jézus szavait. Köszönjük, hogy valóságosak és igazak. Áldunk téged azért, hogy tudhatjuk, hogy a te ígéd soha nem hazudott, és aki benne bízott, soha nem csalódott. És köszönjük, hogy ezt így magunk is elmondhatjuk. Nagyon sokszor megtetted ezt velünk, vagy mindig, csak vannak pontok az életünkben, amikor konkrétan ezt tudjuk. Hadd kérjelek azért, Uram, hogy te töltsd be mindannyiunk életét, akik itt vagyunk, a te lelked által. Te meg tudod tenni, hogy rádöbbenjünk, hogy nem másra van szükségünk, nem egy új kapcsolatra, vagy több anyagira, hanem csak rád. És majd te el fogod rendezni az életünket, hogyha te úgy látod jónak. Köszönöm neked, Uram, hogy ma erről szeretnél velünk beszélgetni. És hadd kérjelek azért, hogy akinek már ott vagy az életében, hadd rendeződjenek a dolgai, hiszen mi hívő keresztény emberek is annyi mindent hordozunk a szívünkben, annyi dolog van, ami mégiscsak elválaszt tőled. Kérlek, hogy rendezd ezt az életünkben, és akinek pedig még nem jöttél az életébe, szólítsd meg, Uram, kérlek úgy, hogy tudjon ma döntést hozni, és azt mondani, hogy veled szeretne járni. Sokunkkal így tettél, és komolyan vettél bennünket, amikor ezt mondtuk. Kérlek, hogy tégy ma csodát, mert ez a legnagyobb csoda, amikor hozzá tudunk érkezni, jönni, és elindulni azon az úton, vagy menni tovább, amin veled elindultunk. Köszönjük neked ezeket a csodálatos énekeket, amik hozzád emelnek. Kérlek, hogy a nap további részében is, az előadásokban, beszélgetésekben, bizonyságtételekben, gyere ide közénk, töltsd a te lelkeddel a mi életünket, ezt az egész közösséget, ezeket a házakat, ahol ma együtt vagyunk. Hadd dicsérjünk téged, mindezért, Urunk, az Úr Jézusért kérünk, hogy hallgass meg bennünket. Amen.